tudják? Én itt vagyok és más nincs itt. Ilyen butaságot. Én vagyok az antiszot. Ide van mindenki vagyunk, de kapsz tőlem ajándékot. Boldog szülinapot, Cool! Boldog szülinapot! Igen, nem is volt szülinapom. De volt. Minden évben van. De volt. Ez van. Az egy Szakszerűen műkunkja. arról nincs infó. Nem fog robbanni, nincs benne festékpatron sem. Rosszat sem. Nem tudok balra nézni a Jó, nem kell rossz Hát eset. már előre Csak néz, sejtsé ott jó. bontja az előre. Hegy van rá. A mindenün az izomlazító, a másik a hüvelykóródásos fájdalomcsillapító. Nagy levegő. Das beste Investment mein Leben lang. Igen. Ez oroszul Szóval van, kiket nem? kárít, A legjobb befektetés a... 20% nincsen sehol kamadolva. Kultet érték Én kárít. kértem, igen. Ez most komoly, tényleg? Köszönöm szépen. Igen. Az a vicc benne, az a jó benne, nem vehetett ki. Elbaszod a És hozott is ajándékot. ez te vagy, nem én. Hosszú életem legjobb befektetése. Jó. Nem az. De. Hol adnak 20% kamatot, bazd meg? Figyelj, hát én már tényleg koros vagyok, kétségtelen. Poros.